is lát. Ez egy nagyon szigorú erkölcsös emberek által alapított elitklub központi épülete. Embereink mindenhol ott vannak. A közigazgatásban, egészségügyi iskola, politikai-gazdasági élet minden területén, sőt, a médiában is. Csak úgy ott. Hogy válaszoljak a kérdésedre, azért vagy most itt, mert alapos okunk van feltételezni, hogy nem kevés között van egy igen értékes verseny a ripa eltulajdonításában. És az a pelyhet, hogy ennek a lónak a tulajdonosa történetesen klubunk egyik alapítója és támogatója. Szarban vagy. Tudod, a ló tulajdonosa él a gyanúperrel, miszerint valószínűleg te többet tudhatsz erről a lóról, mint amit a rendőrségnek elmondtál életem. Én nem tudok semmit az egészről tudni, de már rég elmondtam volna. Csücs. Az egy dolog, hogy te mit mondasz. Mi a klubtagunknak sokkal jobban hiszünk. Oké, történetesen fordulhatnánk a hatóságokhoz is, azonban fél tőle a ló tulajdonosa, hogy a hosszú nyomozati szakasz alatt lovának a lóbaja történhet. Ezért úgy döntöttünk, hogy a saját kezünkbe vesszük az igazságszolgáltatást. A saját módszereinkkel. Érted? Kapvizsgálod mi? Kémvallatásnak fogunk alávetni ezt. Ne, kérem, ne. Egyre jobban fogjuk növelni a fájdalmat. Egészen addig, amíg meg nem törsz. És nem vallod be, hogy hol a ló. Gyere vele. Beszélgessünk kicsit. Garantálom, hogy a végére csicseregni fogsz. Na, indíts! Na, gyere, Recsmi! Állj meg itt középen! Nem azt mondta, hogy ülj, bugolj. Állj! Félsz? Nem. Van is vele okod. Lássam a tested. Megfőz. Megviselek? Ne. Gyerünk, szaporán!